előző két videóban arról beszélgettünk veled, István, hogy mit tud a kender, és hogy mit adott neked, hogyan indult el neked ugye az álmod, hogy kenderbeton jurta, és ugye a jurta is már egy körforma, és gondolom innen jött, de majd te elmondod, hogy a kender kör elképzelésed, és egy ilyen konkrét összefogást elősegítő terved. Úgyhogy szívesen fogadnánk, hogyha ezt a Kender kört egy kicsit így kifejtenéd, hogy mi is ez, és mit akarsz vele létrehozni. A, a Kender beton jurtánál kezdem, a építő közösség, és aztán abból még nagyon sok minden más lehet a cél, mert hogy az építés is olyan, hogy termesszük meg az építőanyagot, dolgozzuk fel helyben, aztán utána építsük be, és e köré még aztán kismillió dolog megtalálja majd a helyét, azt gondolom. A Kender kör az úgy fogant, hogy a tesómmal beszélgettünk arról, hogy, hogy neki pattant ki talán a fejéből az, hogy miért ne szerveznénk meg egy olyan találkozót, vásárt, ami kicsit ilyen Expós jellegű történet lehet, de és akkor ez már bennem fogant meg, azt hiszem, hogy hát ismerve a Gyütmen találkozónak a szellemiségét és működését, hogy hát valahogy ezt a kettőt kéne úgy összekeverni, hogy az egészben talán a húzó erő az legyen, hogy ismét együttműködés. Uh-huh. Miről is beszélek? Arról beszélek, hogy három régi motorossal kezdtem el egy kicsit arról beszélgetni, hogy na hát mit szólnának ők ehhez a témához, és három irányból háromféle visszajelzés érkezett, de mindhárom erőteljesen félelem alapú. Az első az, hogy hát ezt majd megcsinálja ő, és, és, ö, és hogy nem kellhet senki más, majd ő. A második, hogy oké, de ha ő megy, akkor ő nem. A harmadik pedig az volt, hogy hát jó, most tegyük félre ezt az egészet, majd ráérünk jövőre foglalkozni Uh-huh. ezzel. És nagyon szépen mutatja a piciben azt, hogy a világunk az jelenleg ilyen. Hogy vagy harácsolunk és magunknak akarjuk a babérokat, vagy egy picit gyengébbnek érezzük magunkat, és emiatt így nem nagyon tudjuk, hogy kéne a másikok a többiekhez viszonyulni, vagy már elegünk van az egészből, és valahogy éljünk túl. És mindegyikben azért mondom, hogy félelem alapúak, mert nincs benne az, hogy ha ezt együttműködően tudjuk elkezdeni úgy, hogy tényleg széles körben keressük azokat a szálakat, ami mentén építve tudjuk mindenki a maga ügyét továbbvinni, akkor itt olyan értelemben tudunk bőséget teremteni, hogy meggyőződésem, hogy mindenki szeretne egészségesebb otthont a gyermekének. Meggyőződésem, hogy mindenki példát mutatna egy picit abban is, hogy részt vesz abban, hogy egy egészségesebb otthont épít a családjának, és erre elhívja a barátait, ismerőseit, hogy ők is ismerjék meg azt, hogy lehet egészségesebben építeni. Ugyanígy meggyőződésem az, hogy élelmiszer fronton, hogyha vannak olyan élelmek vagy kiegészítők, amik egyszerűen egészségesebbé tudnak tenni minket, és érdemes használnunk őket, akkor ezekkel nagyszerű, hogyha tudunk élni. És még jobb, hogyha ezt a szomszéd állítja el, és Uh-huh. tudjuk, hogy az jó forrásból, jó minőségben készül, hiszen alkalmanként akár mi is részt veszünk ebben egy picit. És akkor ezt talán azzal spékelném meg, hogy hát látszik az a trend, hogy a városi emberek nagyon keresik
vagy nem mindenki, de sokan keresik a természet közelségét, azt, hogy egy picit Mhm. vissza tudjanak térni egy természetesebb létezésbe. Hát ez ilyen cselekvő lehetőségeknek a megteremtésével azt gondolom, hogy nagyon, nagyon sokakat lehet ebbe a történetbe beengedni, vagy megmutatni, mert hogy talán az a legfontosabb aspektus ennek az egésznek, és akkor itt még egy fél gondolatban arra térnék ki, hogy ilyen érdekesen, mintha egy ilyen közép létezésem kezdenek kialakulni ebben a történetben, hogy azért gondolom, hogy érdemes ezt megcsinálni, mert az a célom, hogy mindenkit mégis megszólítsak ezzel. Rengeteg közösségi vezetővel is egyeztettem, és nem szeretném feltétlenül felidézni ezeknek a részleteit, mert nagyon sok esetben ugye ez a fajta kicsit megosztottság volt. Én mégis azt gondolom, hogy miért ne adnánk meg annak az esélyét, hogy elkezdünk olyan együttműködésekben gondolkodni, ahol mindenki a saját köreiben, helyben elkezd egy picit mocorogni ebben a kérdésben. És keres olyanokat, akivel együtt tud működni, aki tudja őt egy picit impulzusokkal stimulálni, hogy na akkor ezt így érdemes, úgy érdemes, amúgy érdemes, esetleg közös használatú gépekkel dolgozzuk fel a kendert. Mhm. Tehát nagyon sok olyan kérdés van, amiben az együttműködés az kulcsfontosságú. És alapvetően ebből fogant ez a kenderkör, és hát mivel ezt a kör témát hajtom most már elég régóta, ezért úgy érzem, hogy olyan tekintetben is azt érzem, hogy egy picit így középre kerültem, hogy most például így nagyon bennem van az, hogy pókeres szóhasználattal ez az all-in helyzetben vagyok anyagilag, és már nagyon elfogytam, és az merült fel, hogy akkor én most elkezdjem-e így számon kérni mindazokat az embereket, akiket én az elmúlt években megszólítottam, vagy legalább néhányat, és akkor így megmutatva, hogy na hát nekem itt a bizonyítványom, vagy pedig maradjak szépen csendben, és tegyem tovább a dolgom, és bízzak abban, hogy ez valahogy a rendeltetése szerint megy tovább. És hát érdekes, hogy ebben a helyzetben is ugyanezt a közepet érzem, hogy, Mhm. hogy nem nagyon tudom, hogy mi lenne a helyes, mert egy dolgot érzek biztosan, hogy nem kívánom azt a gyakorlatot folytatni, hogy én valakinek a hódolójaként pénzért kuncsorogva megyek, viszont valamilyen formában meg kell találni azt a forrásokat, amiből ezt az egész történetet el lehet indítani. Lehet, hogy ennyit mondanék Mhm. így első nekifutásból, de hogyha van kérdésed, akkor kibonthatjuk jobban. Én még be fogom majd Nem tenni tudom, a mennyire videónak férek a ez így. leírásába, ugye azt, amit a Kender körről te így megfogalmaztál, és akkor ugye lehet ez mögött látni ugye azokat a célokat, azokat a keresési utakat, ösvényeket, hogy ugye kiket vársz ebbe a Kender körbe, és ott ugye megvannak szerintem nagyon szépen fogalmazva az értékrend is, mi alapján képzeled el ezt a Kender kört. Úgyhogy én azt mondom, hogy egyenlőre most legyen ennyi, és utána pedig folytatjuk, és megyünk tovább a Kender körrel. Ugye a kör az nekem is egy ilyen nagyon szép szimbólum, és ugye az együttműködést az talán a kör tudja leginkább szemléltetni, ahol mindenkinek egyforma rangja és tehát egyforma módon tudunk beleállni, és mindenki rá tud látni a másikra. Tehát nagyon érdekes ez a körnek ez a szimbolikája, és hogy egy ilyen szakrális szimbólum is szerintem. Az egyforma rangot azért annyiban árnyalnám, hogy amennyiben ez a legnagyobb tisztelet, akkor igen. Tehát, Uh-huh, hogy mindenkinek a nekijáró tiszteletet azért uh-huh. azt gondolom, hogy meg kell adni. Igen, tehát ez És így a pontosítással helyes. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm ezt az indítást, és az, hogy középponton vagy, az szerintem egy nagyon fontos dolog, mert ugye a körnek mindig van egy középpontja.
ahonnan elindul a kör. És ez nagyon fontos, hogyha itt van egy, egy olyan vízió, ami ezt az egészet élteti. Tehát szerintem az nagyon fontos, hogy van egy központi vízió, ami köré tudunk körbe együtt lenni. Engedd meg, hogy ehhez hozzátegyek egy nagyon fontos aspektust, hogy igazából nem én vagyok a középpontban. Ha, ha lehet azt mondani, akkor inkább valami olyat emelnék a középpontba, ami mindannyiunkban ott van, és mindannyiunkban ugyanaz, és mindannyiunknak megvan az a lehetősége, hogy egy picit magunkban nézve elkezdjük megtisztítani azokat a nézeteinket, amik így ránk rakódtak egyszerűen mondjuk úgy, hogy a neveltetésünkből fakadóan. És hát ez már egy egészen más irányba vívő történet, de igazából azt hiszem, hogy ez a legfontosabb, hogy, hogy képesek vagyunk-e arra, hogy a gyermekeinkért megtegyünk olyan lépéseket, amivel egy kicsit átlépünk a saját mintáinkon, és nem másokban kezdjük a hibát keresni, hanem előbb egy picit magunkba tekintve. És így talán ez az, amit én a középpontba tennék. Mert hogy olyan értelemben nem, tehát szívesen szervezek, meg csinálok sok mindent, de hogy ennek pont az lenne a célja és lényege, hogy sok kis kör, és mindenki a maga köreiben, de hogy a körök közötti együttműködések lennének azok a minőségi fordulatok, amiből aztán igazából akár egy olyan nagy álom is körbe összejöhet, hogy körülöleljük a Földet, ha úgy tetszik.